Szeretett és nagy tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket! A mai sportosztálytársamban az NB3 nyugati csoport 35. fordulójában lejátszott Veszprém második helyzet, és csapatunk a Bicske Tornaklub, akik 8 helyen állnak, helyezettek bajnoki labdarúgó mérkőzéséről készült összefoglalómat tekinthetik meg. De előbb nézzük meg Major Norberttel készült riportomat. Norbi igaz, a gólövistán csak negyedik, de neki is van még esély az első három hely megszerzésére. Norbi még a hátralévő 4 meccsen gyarapíthatja góljának a számát. Mór ellen egy szerdai napon, 5-3-án, majd Mór-Fehérvár otthonában, itt az ajkai pályán Komárom, és szintén hazai pályán a Pápai Perő stadionban fejezheti be a gólok számának a gyűjtögetését a Tatabány elleni mérkőzésen. Kedves nézők, Major Norbertet látják, a veszprémi csapat gólvágóját. Hát gratulálok először is, hogy már 21 gólt sikerült rúgnod. Hogyan, mennyire számítasz arra, hogy a gólövő listán az első helyet meg tudod szerezni, vagy az első áramra szeretnél lenni, erről légy szíves beszélni? Igazából mindig az a cél, természetesen csapat szinten, hogy győzzünk, ha pedig én rúgom a gólt, egy bónusz igazából. Természetesen célom az, hogy oda kerüljek az első háromba, de a legnagyobb célom az, hogy a csapat győzzen. Jó, de azért néztem a statisztikádat, kétszer rúgtam már 26 gólt, most az a célod, hogy a 26-ot elérd, vagy esetleg ott lenni a spitzen? Ja, hát mindig új célokat tűzök ki magam elé. Mindenképpen jó lenne megdönteni a 26-ot, de ha nem fogom, és mondjuk megnyerjük a bajnokságot, azt is aláírnám természetesen. Milyen esélyt látsz magadnak egyébként, hogy oda tudsz még jutni Lőrinc mögé, vagy Lőrincet meg tudod előzni? Hát mindent meg fogok tenni ennek érdekében, hogy oda kerüljek, aztán meglátjuk, mi sül ki belőle. Hát én úgy néztem a sorsás, hogy könnyebbnek vélt ellenfelek ellen, azért nagy esélyed van, hogy még behozd a hátrányodat. Igen, de mindig a következő mérkőzésre koncentrálok, ott szeretnék gólt szerezni, de mondom, az az elsődleges célunk, hogy győzzünk azon a mérkőzésen. Ha nem rúgok gólt és győzzünk, én azt is aláírom. Jól meneteltek a tavasszal, meg egész évben, hiszen ott vagytok végig a Tatabánya mögött. Milyen esélyt látsz a csapatodnak a első hely megszerzésére? Hát azt gondolom, jó formában vagyunk, 5 forduló van vissza, mindig a következő mérkőzésre koncentrálunk. Most azt mondom, hogy odaérhetünk simán, úgyhogy reméljük ez meg is. Utolsó meccsen lesz az a bizonyos Veszprém Tatabánya, az egy sorsdöntő meccs. Igen. Talán ott fog eldőlni minden? Hát most elég úgy áll, hogy igen, de ehhez mondom, győznünk kell a elkövetkező 4 meccsen, hogy ott az egy döntő legyen. Jó, és akkor mai mérkőzést mit tartasz Bicske ellen? Hát ők, hogy a Bicske egy nagyon jó csapat, nem véletlenül állnak a 6. helyen. Nehéz mérkőzésre számítok, de itthon szeretnénk tartani a 3 pontot. És szeretnék gólt rúgni is? Természetesen. Na majd meglátjuk. A következő meccstől kezdve azért sok sikert neked. Köszönöm szépen az interjút. Major Norbertről még csak annyit, hogy 4. szezonját tölti itt a Veszprémben, és 10 évet focizott előtte Ajkán. 32 éves, 495 tétmérkőzés van a háta mögött. Hát a jövőben kívánunk neki nagyon sok sikert. Major Norbert egyébként az utóbbi 5 egymás ellen meccsünkön a 7-ből rúgott 1-1 gólt csapatunknak. Nézzük, hogy milyen eredményeket értünk el a Veszprém ellen az utóbbi években. 19-20-ban a Veszprém 9. 25 ponttal, mi pedig 10. helyen végeztünk 22-vel, akkor csak ősszel játszottunk ellenük. Bicske TC Veszprém 1-0 a 72. percben Sötét Dávid góljával győztük le, az az egyetlen győzelmük van a Veszprém ellen. 20-21-ben Veszprém 3. 70 ponttal, Bicske 12. 50 ponttal ősszel, Veszprém Bicske 2-0, Rápó Csanád és Molnár Balázs gólyaival tavasszal, a visszavágón Bicske Veszprém 0-1. Major gólyás volt az első gólja, és most jönnek a többiek. 21-22-ben Veszprém 3. 80 ponttal, Bicske 6. 62 ponttal ősszel, Bicske Veszprém 0-2. Major Norbert és Kereste Zalán gólyaival tavasszal, Veszprém Bicske 1-1. Major Norbert a 9. percben szerzett vezetést, majd a 6. percben Popovics Bertold állította be az 1-1-es végeredményt. 22-23-ban, tehát ebben az évadban jelenleg Veszprém második 79 ponttal, Bicske 8. 54 ponttal. Ősz Bicske Veszprém 0-3. Gólszerzők Somogyi Rihárd, Major Norbert, Bakos Zsombor, és most tavasszal Veszprém Bicske 3-1, Molnár Balázs, Major Norbert, Bartusz Dani gólyaira csak Savanya Ferenc tudott válaszolni. Így tehát
Az össz mérlegünk sem valami kedvező, hiszen hazai pályán Bicskén egy győzelmünk van 3 vereség mellett. Itt idegenben ez volt a 3. meccsünk, 2 vereség és 1 döntetlen a mérlegünk. Összmérleget tekintve pedig 7 meccs, 1 győzelem, 1 döntetlen, 5 vereség, 3-11-es gólkülönbség. Műsorom tartalma már szokásos. Összefoglaló, tehát nyilatkozik a két szakvezető. Végezhető 3 percben, amíg a gólokat újból megnézik, addig ismertetem az aktuális tabellát. Most pedig akkor nézzük a két csapat összefoglalást. Eddig Bicskelyek összetételi. Illés Bence a kapuban, további játékosok Dankó Márton, Glasner Roland, Marsa Levente, Denzinger Norbert, Kovács Péter, Savanya Ferenc, Sipos Gábor, Hírman Kristóf, Vékony Viktor és Bozsoki Imre, ő a csapat kapitánya. Cserepadó foglalt helyet Pap Zsombor, Varga László, Soron Tibor, Gáfi László és Lapos Máté, vezetőedző Csordás Csaba, Király Dávid asszisztensedző, Sülyog Barnabás rehabedző, Vince Máté masször, Komjáti Péter technikavezető és Józsa Miklós kapus edző. A hazai összetétele: Héninger, Bendegúz a kapuban, további játékosok Dobsa Gergő, Zahán Péter, Gulyás Gergő, Molnár Balázs, Major Norbert, Gálfi Zoltán, Somogyi Rihád, ő a csapat kapitánya, Iszai Bence, Baldov Konrad és Horváth Hunor Péter kezdő 11-en léptek a pályára. Cserepadon foglalt helyet Bonnyai Márk, Balog Mátyás, Petres Márk, Balázs Zsolt, Bartusz Dániel, Varga Márk, Tóth László, Dömötör Máté, Krebs Máté László és Takács Martin Attila. Vezetőedző Pető Tamás, asszisztens edző Gunter Zsolt, masször Bakonyi Róbert, technikai vezető Cvetko József Krisztián, kapus edző pedig Rápó Csanád. Ezt a találkozót 2023. 4. hó 30-án játszották a csapatok az Ajkai Városi Sportcentrumban lévő center pályán, ami első osztályú pálya, igaz, az utóbbi időben volt egy nagy zuhé, és azzal bizony egy kicsit rosszabb lett a pálya minősége, mint volt az elmúlt időszakokban. Játékvezető Horváth Máté, asszisztensei Halmai Kristóf és Kovács Kettő Gábor. Játékvezető ellenőr pedig Varga László. A hazai csapat jelenleg a második helyen áll, mérlegük 34 mérkőzés, 25 győzelem, 7 döntetlen, 2 vereség, mindössze 2 vereség, 74-20-as a gólkülönbség, 22 szerzett pontjuk van, az elsően Tatabányán 86 ponttal, de Veszprémnek egy meccsel kevesebbje van, amelyet most ezen a héten szerdán játszik Mór ellen, majd játszik Mór Fehérvár otthonába, és a Komárom, mint a tatabányai meccs van még hátra nekik, nekünk pedig a mérlegünk 8. helyen vagyunk, 15 győzelem, 9 döntetlen, 11 vereség és 48-40-es a gólkülönbségünk, 54 szerzett pontunk van. Közben látjuk a csapatokat, hogy üdvözlik a közönséget, tiszta kékben a Bicskei csapat, tiszta pirosban pedig a hazaiak, a Veszprémiek láthatóak. Tehát nekünk, a Bicskeieknek hátra van még a Teskánd ezen a hétvégén, akik a 18. helyet foglalják el a tabellán. Majd a következő héten megyünk az Érd otthonába, akik 5. helyet foglalják el a tabellán. Végezetül 14. helyzet Gyirmót FC Győr 2 ellen fejezzük be a 2022-23-as MB3-as bajnokságot. No kérem, hát lassan kezdődik a mérkőzés összefoglalója. Miután Horváth Máté játékvezető jelt ad majd a találkozóra, és természetesen miután a Bicskelyektől elhangzik a csata kiáltás. Na kérem, akkor nézzük a Veszprém-Bicske mérkőzés összefoglalóját, legérdekesebb, legszebb jeleneteit. Balról jobbra támad a Bicske, ott a lehetőség Sipos előtt, ez már ismétlés, egy jó lövés, de pont oda a rövidbe ment, ahol állt a hazaiak kapuvédője, Héninger Bendegúz. Már mindjárt itt a mérkőzés előtt ki kell cserélni a labdát, mert puha volt, kidurrant, valamilyen oknál fogva az a labda, amivel játszottak, és Gassner Roli az, aki kicsit válogat a labdákban, itt pedig már is végezhetjük az első szögletet, Marsa Levente jó volt távol, röviden ment a labda, de Bozsoki elől mentettek a védők. Ezúttal a hazaiak próbálkoznak, hát egy lövéssel befejezve bizony, Gálfi Zoltán Norbert volt az, aki még rá tudott fordulni, és ballal
kapu irányába tudta rúgni a labdát, nem volt ez annyira veszélytelen. Ugye fölfelé szállt a labda, és így nem kellett beavatkozni a Illésnek. Itt pedig, hó, hát micsoda helyzet, Denzinger előtt. Danko, Marci adja be a labdát, remek az előadás, és hát bizony egy picit lemarad Denzinger, hát ez helyzet volt a javából szerintem, de nem lett belőle gól, és akkor itt van a labda, elveszítettük, egy előrevágott labda, megy, Dobsa Gergő rúgta előre, és Major iramodik meg, remekül fedezi a labdát, jól passzol tovább, és ott a gól, a mindenit neki, hát ez bizony elég korán jött Molnár Balázs, gólya a 18. percben, Molnár Balázsnak ez már a 7. találata ebben a szezonban. Hát ez bizony nem várt meglepetés számunkra ez a gólt. Természetesen a hazaiaknak nem meglepetés, mert ők erre számítottak, hogy már az elején szerették volna megszerezni. Itt elveszítettük a labdát, Dobsa előre vágja, és hát Major bizony vékonyról fordul le, jól fedezi a labdát, Vékony nem tud vele még csak szabálytalankodni sem, és ott egy átvétel után két védőnk is lemarad, és a kifutó kapus fölött bemeli oda a bal oldali kapuba a labdát. Molnár Balázs 7. gólja. Balatonfürednek, Csornának, Puskás FC 2-nek, Molnak, Csornának, Puskás 2-nek és Bicskének rúgott egy-egy gólt, így jött össze neki a 7 rúgott találat. És akkor nézzük tovább az összefoglalót. Itt egy ajándéklabda, Marsa teszi Siposnak, Sipos zicserben, és belelövi a kapusba. Micsoda helyzet, kérem. Marsa egy váltás Kovács Péterrel, ez nagyszerű, és remek a labdája Marsa Ravinek. Sipos Gábor átveszi, és kapura is tudja lőni, de sajnos Zahán Péter mellett leadott lövése eltalálta Héninger Bendegúzt. Vagy mondhatom azt is, hogy Henninger jól helyezkedett, itt pedig már Major előtt a lehetőség, egyszer, kétszer, de már csak szabálytalankodni tud utána, hiszen Vékony Viktor nem dőlt be ezeknek a mozdulatcsereknek, íme szépen próbálja meghintáztatni Vékony Viktor, de nem sikerült, itt pedig már csak szabálytalankodni tud Major, hát viszont Vékony sem hagyta magát, de azért egy szabadrugás járt javunkra. Ezúttal a hazai kiválték be a labdát, kifejeltük, Illéshez kerül a labda, ő tovább. No kérem, hát ebben a pillanatban a mérkőzés játékvezetője Horváth Máté véget vetett az első játékrésznek, ennyi volt, és 1-0-ás vezetéssel vonultak pihenőre csapatok. Jön a második játékrész, mindjárt itt van Gaster, begrűgődjük a középre, ott van Savanya, Savanya Feri ráfordul, és kilövő a balsó sarkot! Nagyszerű megoldás Savanya Feri részéről. 18 éves fiatalember már a harmadik gólját szerzi ebből a szezonban. Nagyszerű gól, nagyszerű egyéni megmozdulás Savanya Feri részéről, de nézzük, hogy hogyan is volt, hiszen Sipos remekül indítja a jobb oldalon futó Gaster Rolandot. Rolandnak egy cselt kell csinálni, Molnár Balázs fut el mellette. Molnár nem tud beavatkozni, remekül teszi be a labdát Savanyának. Savanya egy lövőcsel, Dobsával szemben nem bántják, és kilövi a bal alsó sarkot. Nagyszerű megoldás volt a fiatal játékosunktól, hiszen Héninger, Bendegúz vetődött, de nem tudta védeni ezt a kemény és pontosan célzott lövést. Ezúttal újból jövünk Gaster ívelébe, hoppá! A mindenit Danko Márton előtt óriási lehetőség. Picit nem koncentrált Marci, íme, pedig a jó lábára jött, hiszen ő ballábas, és nem tudta bepasszolni a lehetőséget, az Zicsernek mondható helyzetet, pedig nagy helyzet volt, az biztos, itt meg egy hosszú indítás, még megmentik a hazaiak, nem hagyják, hogy kiguruljon, jó a visszatett labda, jó a bejátszás is, és ott jönnek a védőink, de még a hazaiaknál marad, jó a visszasarkozás, és kérem, micsoda tekerés Baldauf Konrád részéről. Baldauf megnézte a jobb felső sarkot, íme, rá is tud készülni, csavarodik a labda, és mint egy 20-30 centivel hagyta el a Bicskeiek kapuját. Itt pedig a Bicskei Tigrisek, akik megint csak szép számmal jöttek el ide az Ajkai Városi Sportcentrumba, hogy buzdítsák csapatunkat. És akkor újból jönnek a hazaiak,
és hát igen, Baldauf Konrád próbálta eljátszani, hogy ez 11-es, de a játékvezető nagyon határozott volt. Itt egy Somogyi távoli lövése szállt jócskán fölé, jó 30 méterről tűzte meg a csapat kapitánya, Somogyi Rihárd a labdát, és akkor jönnek a cserék is, hiszen Baldauf Konrád elhagyta a játékteret a 66. percben, helyére Bartusz Dániel állt be, és akkor tovább is támadnak a hazaiak. Hoppá, ott egy lövés, de nagyszerűen blokkoljuk, majd hozzuk ki a labdát, és itt egy újabb szerelést láthattunk, itt pedig egyik szurkoló nagy léptekkel igyekszik a helyét elfoglalni itt a lelátón, ahol van bőven hely, mert bizony mintegy 100-150-en voltunk itt jelen ezen a NB3-as bajnoki labdarúgó mérkőzésen. Közben befejük középre, Marsa Levente felszabadított, a hazaiaknál marad még a labda, és csavarodik be, Tóth László csavarta be, fölfejlik a magasba, és nem jutnak lövéshez a hazaiak, blokkoljuk, túlerőben vannak védőink, és végül is felszabadítottunk, és kivágtuk oda van túlra a labdát. Itt újból Tóth László az, aki el fogja végezni a szabad dugást, ott még a játékvezető valamit jegyzett el, figyelmeztetett valakit, csavarodik be a labda, igen, az alapvonal mögé, újból jönnek a hazaiak, próbálkoznak, húha, egy kemény belemenés, de szerencsére nem sérült meg senki, mert nagy rendülettel érkezett Gáfi Zoltán a 16-osunkon belülre. Itt pedig egy visszatett labda és egy lövés, amely bőven elszállt, igen, Somogyi Rihárd volt az, a hazai kapitánya. No kérem, hát ezekben a pillanatokban úgy nézett ki, hogy döntetlen lesz az eredmény, mert nem sok minden történt, nem veszélyeztették a kapukat. A játékosok, gyorsan elmondom a cseréket, hiszen Dencégen Norbert helyére 76. percben Gáfi László, Kovács Péter helyére 67. percben Soron Tibor, a hazaiaknál Gulyás Gergő helyére 76. percben Balázs Zsolt, és még volt egy csere, Iszlai Bence helyére az 56. percben Tóth László, tehát a hazaiak hármat cseréltek, Csordás Csaba pedig kettőt. És akkor nézzük tovább az összefoglalót, egy hosszan előrevágott labda, Savanya tovább fejeli Sipos irányába, és visszafejékez jó Savanyának, jó labdája ki jobbra, jó a felfutó, Soron Tibi meglövi, és a kapus kitenyereli a labdát. Íme még egyszer ez a Vicskei támadás, Savanya remekül látja, hogy fut fel Soron Tibi, és Tibi átveszi a labdát, és meg is tűzi, Dobsa Gergő mellett, de igen, nem, de ott van Héninger, Bendegúz, és biztosan tenyerelte ki a labdát. Ezúttal Tóth László végezte el a szögletet, és egy lövés, egy blokkolás, jön az újabb fejes, és ott a lehetőség, ott a helyzet, és ott a gól. Azt a mindenit, ez a 85. percben történt mindez, Bartusz Dániel 5. gólját szerzi, és bizony megvan a vezető találatuk, és mostantól egy perc erejéig hagyom az jeleneteket folyni, nem fogok semmit sem megvágni, úgy, ahogy történtek az események, úgy fogom leközvetíteni. Közben Bartusznak mondom, hogy ez az 5. gólja. Kaposvárnak rugott 2-t, a ZTFC 2-nek 1-et, Csornának és most Bicskének. No kérem, hát akkor ez volt a 85. perc eseménye, közben átléptünk a 86-ba. Mi támadunk. Gálfi teszi hátra, Hírman csele, jó, bejött, még egy csekkel Hírmantól, jó a passza, jó kapja vissza a labdát Sorontól, és ott egy indítás Savanya irányába, Savanya nem tudja megszerezni, egy felszabadító rugás a túloldalra, szabadon úszhat ott, ha jól látom, Major Norbert, magelé teszi, rávezeti Gálfira, és húz egyet, és belövi! A mindenit neki, ez az egy perc, ez igazán nem kellett volna. Két gólt rúgnak, egy perc alatt a hazaiak, és ezzel végleg eldöntik a mérkőzés sorsát, és pontosan Major Norbert, a gólista negyedik helyezettje, aki villant egyet, azt lehet mondani, hogy nem sok mindent csinált eddig, de bizony ez a megvillanása, ez aranyat ért, hiszen feltette az ira a pontot, és biztosá tette haza a győzelmét, hiszen 2-1-nél még volt hátra 5 perc, lehetett volna esetleg egyenlíteni, de itt van Major megvillanása, és oda be a rövid felsőbe, tehát a jobb felső ficokba bebombázza,
a labdát, és ezzel 3-1-re módosította a mérkőzés eredményét. Hát kérem, így jártunk, ez az egy perc, ez dráma javából részünkre, mert bizony egy perc alatt két gólt kapni, az bizony végzetes, de még próbálkozunk. Sipos teszi vissza labdát, és itt nem volt érkező. Na kérem, hát akkor ezek után mondom a forduló eredményét, mert kifutok az időből, és nem lesz időm elmondani. 35. forduló eredményei nyugati csoportban Gyirmót FC Győr 2, Érdi VSE 0-1. Az érdiek részéről Pál Szabolcs a 20. percben volt eredményes, és ezzel megnyerték a mérkőzést. Eto Akadémia Budaörs 3-1. A hazaiak részéről Moharos Leo a 81. percben egyenlített, hiszen a 41. percben Halácsi Fülöp Mirko lőtt egy gólt a Budaörsnek, és azzal vezettek. Jött Moharos a 81-ben egyenlített, 85-ben Hanzi Péter megszerezte a második hazai gólt, és 91. percben újból jött a volt Bicskei növendék Moharos Leo, és végleg beállította a 3-1-es hazai győzelmet. Szép volt, Leo, szép volt, gratulálunk a teljesítményedhez. Puskás Akadémia FC 2, Balatonfüredi FC 1-1. Puskás részéről Magasföldi József volt eredményes 75. percben. Ekkor még vezettek 1-0-ra hazaiak, majd a Balatonfüredi részéről 92. percben Barta Roland egyenlített, és állította be végeredményt. Csornai Ese, ZTFC 2, 3-1. Visi Bálint, Füleki Márk és Farkas Zoltán volt eredményes hazaiak részéről, az ZT részéről pedig Bedő Roland. Ekkor még 1-1 volt az állás. Harmadik TV-je Kaposvári Rákóczi, hát a forduló meglepetése, hazai pályán kikapott a harmadik keret. Tóth Zoltán volt eredményes a 12. percben, akkor még 1-0 volt a hazaiaknak, majd a Kaposvári Rákóczi góljait Horváth Balázs és Horváth Balázs, tehát kétszer a 33 és a 46. percben szerezte. Kelen SC, Opus Tigász Tatabánya 0-1, Szegleti Gergely 67. percben állította be végeredményt. Zsámbéki SK, Komárom Érse 2-3. Mártonfi Rihád, Zsuppán Donát volt eredményes a zsámbékök részéről, a komáromok részéről Vörös Vendel, Maka Alex és Sanda Dominik. FC Nagykerizsa, Molfehérvár FC 2-2-1. Hazaiak részéről Lőrinc Bence és János Norbert volt a gólszerző, Molfehérvár részéről pedig Babos Bence. Ekkor még vezettek 1-0-ra 47. percben, majd jött a 50. percben a gól. Praktikal, Vieles Veszprém, Bicske 3-1. Hazaiak részéről Molnár Balázs, Bartusz Dániel és Major Norbert volt eredményes, majd részünkről 54. percben Savanya Ferenc gólja még az egyenlítés jelentette, majd utána jött két hazai gól egy perc alatt. Teknorról, Teskán, Kájese, Móri Ese 1-4. Gólszerzők Szidai Bendegúz a hazaiak részéről 90. percben, akkor még 1-0 volt, majd jöttek a Móri gólok Varga Balázs, Szombi, Bozai Bence és Sötét Dávid, aki a szezonbeli találatát szerezte. Dávid egyébként már 33 éves, 5,5 évet töltött Bicskét. 3 gólt Zsámbéknak, 3. keretnek és a Teskánnak szerezte. Ebben a fordulóban 32 gól esett összesen, 2 csapat nem tudott gólt dönni. 4 hazai egy győzelem, 5 vendégsiker, 1 döntetlen, legtöbb gól egy mérkőzésen a Zsámbék-Komárom meccsen esett. A következő ellenfőnk a hétvégén 18. helyen álló Teskán, akiknek mérlege 6 győzelem, 4 döntetlen, 25 vereség, 40-104-es a gólkülönbségig, 22 szerzett pontjuk van. Ősszel Teskán Bicske 0-3, tehát 3-0 arányban győztünk. Soron Tibi, Marsa Levente és Varga László találataival. Sárgalapos figyelmeztetésben részesült Dobsa Gergő, Molnár Balázs, Bartusz Dániel, részünkről pedig Sipos Gábor és Denzinger Norbert. No kérem, hát ennyi információ után, akkor jöjjön a két edző értékelése, majd utána jövök még vissza rövid időre a tabellával. Gratulálok Tamás ezzel a nagyszerű győzelemhez. Hát 80 percig nem így nézett kell, mert hogy győztük. Tudtuk, hogy a Bicske egy jó csapat. Látva az előző mérkőzésüket ugye a Nagykanizsa ellen, nagyon szervezetten és jó focit játszva verték meg ugye a Nagykanizsát. Megküzdöttük, megszenvedtünk ezért a győzelemért nagyon, de én azt gondolom, hogy a végén azért csak bizonyítottunk, hogy miért állunk ott a tabella elején. Én azt gondolom, hogy azért megérdemelten nyertük meg a mérkőzést. Jó, szünetben mégis mit mondhattál, amikor vezettetek egy nőre csapatot? Hát igazából felhívtam a figyelmünket pont arra a hibára, amiből aztán kaptuk a gólt, ugye a szélső védekezésből, és akkor abból való bepasszok, ugye játékügyes csapat a Bicske, tehát ezért ez látszott, jó játékosaik vannak, nagyon szépen összevarrakva egyébként ez a csapat.
erre hívtam fel a figyelmüket, de aztán meg is jött, ugye egy elcsúszott védekezésünk volt, ugye nem a bal hátvédünk védekezett a bal hátvéd pozícióba, hanem a bal szélsőnk, és ez egy óriási hiba volt, így utólag, de hát most igazából ilyenek vannak sajnos. Milyen okok miatt játszok itt a bajnoki meccseket Ajkán? Nem fogva, hogy semmilyen pályával nem rendelkezünk, tehát sem centerpályával nem rendelkezünk, ahol a mérkőzéseket tudjuk játszani, sem edzőpályával nem rendelkezünk. Mondhatom azt, hogy az egész évben, az egész szezonban. De építik újjá, vagy mi miatt nem rendelkeztek pályával? Ugye a Városi Stadiont, ahol ezt megelőzően a bajnoki mérkőzéseinket játszunk, azt ott egy atlétikai pályát csinálnak, és ezért van lezárva. Új pályával nem rendelkezünk, az egyetlen lehetőségünk jelen pillanatban a bajnoki mérkőzések megrendezésére az Ajkai Stadion. Hát jelen pillanatban igazából egy kicsit hontalanok vagyunk, mert mondhatom azt, hogy a csapatunkon kívül semmi nincsen. Nem sok forduló van már hátra. Mi a célotok? Hiszen ott álltok a tatabánya mögött egy ponttal. Minden mérkőzést szeretnék megnyerni. Nekünk ez a célunk. Ez volt a célunk a kezdetektől fogva. Az utolsó mérkőzésünk a tatabánya elleni mérkőzés lesz. Meglátjuk, hogy addig hogy alakulnak a mérkőzések. Igazából azt mondom, hogy tehát az egészet nézve, és a helyzetünket nézve egy bravúr, hogy egyáltalán még mind a mai napig, és nekünk ugye 4 mérkőzésünk van, mert van egy elmaradt mérkőzésünk, 4 mérkőzéssel a vége előtt a bajnoki címért tudunk küzdeni, én azt gondolom, hogy ez egy óriási bravúr, és ez abszolút a játékosokat dicséri. Tamás, ha jól néztem a helyszínt, a döntő ütközetnek, tehát utolsó mérkőzés tatabánya le, a Perus stadionban játszátok, ez tudatos volt ez a helyszínválasztás? Nem. Azért kell a Perus stadionban játszanunk, mert itt nem tudunk játszani bajnoki mérkőzést, ugyanis ütközés van, ugye az még messzebb van az a stadion, de egyszerűen nincs más lehetőségünk, nem volt más lehetőségünk, ott kell megrendezni, tehát ez is jelzi azt, hogy jelen pillanatban a Veszprém futball milyen nehézségekkel küzd. Tamás, most mindegy kinyeri a bajnokságot, illetve nektek nem mindegy, Hati vagy a tatabánya, milyen esélyt adsz a csapatodnak, vagy illetve tatabányának, ha osztályozót kell játszani? Hát én a tatabánya nevében nem tudok beszélni. Jó, a ti nevetekben beszélni. Én az én nevemben én azt tudom mondani, hogy bárkivel kerülünk szembe, mindenkinek meg fogjuk nehezíteni a dolgát, abban 100%-ig biztos vagyok. Ugye az 2 mérkőzésről szól, bármi történhet. Ugye a bajnok az egy kicsit feldobódva, önbizalommal telve vághat neki az osztályozó mérkőzésnek. Ugye aki az MB2-ből pottyan ide az osztályozóra, ott azért lehetnek mentális és minden egyéb más problémák is. Meglátjuk, én nem szeretek, nem is akarok erről beszélni a játékosokkal, nem is beszélünk erről direkt, hogy mi lenne, ha oda jutnánk, ha egyelőre legyen meg ez a 4 mérkőzés. 4 összes mérkőzés, és akkor utána tudunk már beszélni. Hát ellenünk kivonottan jól szereplésetek, hiszen 6 meccsből 1 győzelmünk van, 1 döntetlen, a többi mind győzelem javatokra. Hát úgy néz ki, hogy tovább is mumusunk vagytok. Hát mondhatjuk úgy, de én azt gondolom, hogyha most visszanézve az összes mérkőzést, ez a mostani bicskei csapat a legjobb csapat. Ezt hozzá kell tenni, ez magasan a legjobb csapat, hogyha az éveket visszanézem. Köszönöm szépen az interjút, és sok sikert kívánok nektek. Köszönjük szépen. Kikaptunk 3-1-re, hogyan tudnád értékre ezt a vereséget? Volt végre egy reménysugár, hogyha elhagyjuk a Bicske táblát, akkor tudunk egy olyan futballt kivinni a pályára, amivel eredményesek is tudunk lenni, és talán gyűjtöttünk volna pontot vagy pontokat. Hát ez annak ellenére is mondom, hogy elég gyorsan az első fél időben egy óriási egyéni hiba után az ellenfél megszerezte a vezetést, utána a második fél időben úgy gondolom, hogy rendeztük a sorainkat. Aztán ugye a Savanya Fecóka rúgott egy egyéni megoldásban egy nagyon szép kis gólt. Hát utána, ami a 80. perc után történt események voltak, az nekem is egy olyan értelemben sok hatás, hogy belenyúlok, cserélek, kérek valamit a játékosaimtól, homlok egyenes teljesen. Más csináltak, én nem tudom, mi játszódott a fejükbe, de az, hogy ami el lett mondva az öltözőben, hogy tilos, és nem lehet megcsinálni, csak azt csináltuk. Igazából 2 perc alatt kivégeztük magunkat, mert nagyon erős az ellenfél a kontrákban, szépen fölépítették nekik, hogy üljön is. Kegyetlenül beverték, azért én azt gondolom, hogy elgondolkodtató, hogy a 3 gólon kívül talán egy olyan lövésük volt, amikor kapusomnak védeni kellett. Lehetőségük természetesen volt, ez most nem azt akarom mondani, de azért elgondolkodtató, hogy úgy kapsz ki 3 gólt, hogy majdnem mondhatom, egy 100%-os helyzet kihasználás, nekünk meg ajtóablak helyzetben sem sikerült betalálni.
igazából bosszantó, de én azt gondolom, hogy most tényleg már egyénileg kell egy-egy játékosnak átértékelni, hogy mit akar a futballtól. Nem így nézett ki a meccs, hogy a végén két gólos vereséget szenvedünk. Mi okoztott a második és a harmadik kapott gólunkat? Én erre annyit tudok mondani, hogy a profi futballban, és ezt már többször elmondtam, mivel ott aklimatizálódtam, nekem nehéz ezt elfogadni, hogy van egy játékos, aki végre remek, nem csak egy, hanem több olyan játékos van, aki remek teljesítményt nyújt a pályán, és akkor jön egy mentális tényező, hogy én nem akarom megérteni azt, hogy az első blokkot a 16-oson egy szöglet után hárítjuk, aztán egy lecsorgó a labdánál nincs kedve a játékosnak blokkolni, vagy nincs kedve megtámadni, ez elég szarul nézett ki, aztán természetesen az ellenfél kegyetlenül beverte, de az, hogy utána meg kinyílunk úgy, ami meg van mondva, hogy nem, meg tilos, és feladjuk a magas labdát az ellenfélnek, hogy ajtóablakba simán úgy kontrázzon meg, hogy igazából a saját térfeléről indulva ellenállásban nem ütközött, azért az elgondolkodtató. Maradt három mérkőzésünk, egy idegenbe, kettő otthon, mi várható ezek után? Gyuri bácsi, mindig az ember pozitívan gondolkozik, természetesen két mérkőzés van otthon, meg kell nyerni, elmenjünk Érdre. Érd is nagyon jó szerepel, természetesen egy jó szomszédvári rangadó lesz, presztízs mérkőzés. Igazából én már erre nem szeretnék nagyon mit reagálni, hogyha a játékosok nem érzik át a súlyát, hogy konkrétan hajazunk a tizedik hely környékére, és ezzel elégedettek vagyunk, és megint azt kell hallgatnom a mérkőzés után, hogy fú, de jó játszottunk, mert de szimpatikusak vagyunk, meg de jó a csapat. Aztán a vége 3-1 nem ide, azért ez elgondolkodtató. Hát Csaba, köszönöm szépen az interjút, és akkor hazai meccsen javítsunk ezen a mérlegen. Köszönjük. Végezetül pedig nézzük akkor a tabellát az előző hetihez képest, hogyan alakult. Első helyen változatlan a Tatabánya 86 ponttal 35 meccsből. Második helyen a Veszprém 34 meccsből 82 ponttal. Harmadik az FC Nagykanizsa 78 ponttal. Negyedik a Puskás Akadémia FC 2. 68 ponttal, tehát itt az első négy helyen nem történt változás, viszont az ötödik a hatodikkal cserélt, így előre jött ötödik helyre az Érdi VSM, miután szerzett 3 pontot, 61 pontos lett. Ugyanannyi pontja van a harmadik keret TV-jének, de több győzelme van az Érdnek is, ezért az Érdek jobb pozíciót foglalnak el. Hetedik a Molfehérvár FC 2, 54 ponttal, ugyanannyi pontja van a Bicskének, de Molfehérvár 16 győzelme van, nekünk pedig 15. Kilencedik a Kaposvári Rákóczi, ők egy helyet léptek győzelmükkel, 53 pontosak, csak úgy, mint a tizedik helyen álló Budaörsnek is 53 pontja van, de Kaposvárnak 16 győzelme van. 11. az Eto Akadémia csapata 51 ponttal, miután szerzett 3 pontot. 12. a Komárom VS-e, ők két helyet léptek föl az előző héthez képest, 50 pontosak, megelőzve a 13. helyen álló Balatonfüredi FC csapatát, akinek szintén 50 pontjuk van. A Fürediek szereztek egy pontot ebbe a fordulóba, és a 14. helytől végig a 20. helyezésig minden csapat maradt ugyanazon a helyen, amelyen volt az előző héten, az előző fordulóban. 14. tehát a Gyirmolt FC Győr 2 csapata 35 ponttal, 15. a ZTE FC 2 csapata 34 ponttal, 16. a Kelen SC 32 ponttal, 17. helyen maradt győzelem ellenén is a Csornai SE csapata 26 ponttal, 18-ig a Teskánt, tehát hétvég ellenfelünk 22 ponttal, 19-ig a Mór 17 ponttal, 20-ig a Zsámbék 13 ponttal, és akkor még gyorsan a gólövőlistáról első helyen növelt előnyét Lőrinc Bence, már 28 gólos, Magasföldi József is szerzett egy gólt, 24 gólos, Árvai Dániel nem szerzett gólt, maradt a harmadik helyen 23 góllal, közelebb került hozzá Major Norbert, a Veszprém játékosa 22 gólos, Barci Dávid 20 gólos, Majer Ádám szintén soron, Tibi 17 gólos, Pintér Norbert pedig 16 gólos. No kérem, hát ennyi volt a Veszprém Bicske NB3-as bajnoki labdarúgó mérkőzés rövid összefoglalója. Sajnos az eredmény számunkra nem kedvező, de remélem önök jól szórakoztak, egy jó mérkőzésnek az összefoglalót látták, gratulálunk a győzteseknek, a veszteseknek pedig sokkal több sikert az elkövetkezendő három fordulóba. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, a viszonthallásra!